Bulgáriából vastag vadágyú szógurul. A hegygerincre dobban, majd tétováz, s lehull. Torlódik ember, állat, szekér és gondolat. Az út nyerítve hőköl, sörényes ég szalad. Te állandó vagy bennem, nem mozgó zűrzavarban. Tudatom mélyén fény lesz, örökre mozdulatlan, s némán. Akár az angyal a pusztulás csodál. Vagy korhat fának odván temetkező bogár. 9 kilométerre innen égnek a kazlak és a házak, s a réteg szélein megülve némán riadt pórok pipáznak. Itt még viszet fodroz a túra lépő apró pásztorlány, s felhőt iszik a vízre ráhajolva a fodros birkanyáj. Az ökrök száján véres nyál csorog, az emberek mind véreset vizelnek. A század bűzös vadcsomókban áll. Fölöttünk fú a förtelmes halál. Mellé zuhantam. Átfordult a testes, feszes volt már, mint húr a pattan. Tarkólövés. Így végzett te is, súgtam magamnak, csak feküdj nyugodtan. Halált virágzik most a türelem. De spring noch auf, hangzott fölöttem. Sárral kevert vér szárad fülemen.